Sziasztok! A mai videó egy olyan videó lesz, amit nagyon régóta kértek és vártok, ez pedig a 24 óráig csak egy szűnő ételtettem videósorozatom, ami nem sorozat, mert egy részes, de most már kettő. Videósorozatomnak a folytatása lesz, az első részben rózsaszint ettünk az unokahúgommal és Attilával, ezúttal pedig zöldet fogunk, ugyanis ti ezt szavaztátok meg az előző videó kommentjeiben. Most pedig segítségemre lesz mind a kettő Attila, úgyhogy lássuk, hogy sikerült. Na, úton vagyunk bevásárolni, megint csak Attilával, szokásos bevásárló partnerem, partner in crime. Rengeteg fenntartásom van, a zöld azt jelenti, hogy zöldség, Inez meg zöldség sosem voltak barátok, mostantól sem lesznek azok, de kihívás elfogadva. Van zöld! Van ilyen, ilyen, és ilyen. Vagy... Nem megyik mind a kettőt. Imádnám, ha ez számítana csak azért, mert a csomagolás a zöld. Nem szeretem. Nem hoz lázba. Na ez számít? Nem találok semmit, ami csak zöld. Ez meg epres, ezt szereted. Zöld tea. Szóval, ha nem is lesz zöld a tea, attól még zöld tea, you know? Pisztáciás. De sárga. Megkockáztatjuk, hogy ez zöld lesz. Oh my... Goodness. Ah, oh, de jó. Jó, bogarak másznak rajta. The next day. Na, reggeli idő van, és ha bárki azt hitte, hogy beadom a derekam és egy zöld turmixszal kezdjük a napot, alábecsültetek. Lementünk a térképről, és Attila végül talált ilyen laktózmentes, gluténmentes, de van benne zöld gabonapelyhet, van itt ilyen Müller milk, ez pisztáciás, és bízunk benne, hogy zöld is. De ha nem, ami több, mint valószínű, akkor van sima tej, és bele ételfestik. Kiválogattuk, itt van Attilái, és itt van az enyém, és akkor lássuk, hogy ez zöld-e. Ez zöld? Wow. Nagyon rossz. Marcipán ízű, ugye? Ja. Honnan tudtad? Mert én már egyszer ittam ilyet. Nem mindegy, zöld a zöld. Ez inkább zöld, mint amikor beszínezzük, az picit amúgy csalás. Annyira jó a más íze van a műzlinek, hogy elnyomja a marcipán is, szóval nekem finom. Na, ahogy leázik, közben még zöldebb lett a tej. Attila szenved vele, neki nem ízlik. Szerintem nem olyan rossz. Kocsemben falat hozzál. Közben a csecse Attilát várjuk egyébként vendégségbe, Attila mindjárt felmegy érte Pestre, és tudjátok milyen, ezt kicsit kitakarítottam, kicsit rendbe raktam a házat, ez még Rozira vár, mert ezt Attila meghagyta. Nem tudja szegény csecse Attila, hogy itt ma ő is csak zöld kajákat fog kapni, ez itt ma a zöld kaja lakás. Oké, na hát ennyit el lett tőlem, ilyen zöld outfit terén, nincsenek zöld ruháim, és akartam csinálni egy zöld sminket, hát ennyi sikerült, mindjárt megmutatom nektek. Szóval ez volt az egyetlen zöld színű szemhéjfestékem, ezt fel is tettem. Zöld rózsam nem volt, de zöld a tégelye, szóval igyekeztem, de zöld. Zöld. Semmim sincs zöld. Minden esetre összefogom a hajam, mert mindjárt itt a két Attila, és kedvükre pesztós tésztát csinálok, mert mind a ketten szeretik. Nagyon, és zöld nap is van, szóval. És most pedig, kedves barátaim, bevezetlek benneteket a pesztós tészta nemes tudományágába. Azt mondja, kelleni fog két bokor bazsalikom levél, bele egy turmixgépbe, fenyőmag, de ezt előtte megpirítjuk. Megpörköljük. Olívaolaj, parmezán vagy grana padano. Só, bors, of course, bors! Fokhagyma. Fúj, kurszusan óvédes. Majd megnézem. Biztos, tudom, ezúttal most zöldet válogatunk, és nem rózsaszínt, pedig rózsaszínbe vagy. Hát amúgy igen. Szóval rossz ideóhoz öltöztem. Aha. Nem kell tenni. Két gyorsan.
Azt én gyorsítom be. Hát ez verseny, nem? Ja, nem tudtam. Ez egy verseny, és én nyerek. Kész. Szóra a haja. Íme a nagy lakoma. Attilát megkértem, hogy hozzon nekem ilyen zöld Starbucks-os innivalót, lehet, hogy megbántam. Már látszolom a kamerám, én csak így odakadt már, hogy nézd a dolgokat, és itt álltam így. Szívószál nélkül hozta, egy real one, ugye? Save the turtles. Nem el. Ú, de tényleg nagyon mondani ezt, mert már így összeposhat. Fűszaga van. Na, ilyen lesz. Undorító. Jó, megkóstolom. Megmeritek kóstolni? Neki ízli. Úgy nem rossz. Megettem azt is. Na ez a fiúké. Egyik Attila. Másik. Attilának. Köszönöm. Ezen van mozzarella, szárított paradicsom, csirke. Fruzsicsák, vagy mi? Inez. Nem értem. Na és így néz ki az enyém, ez csak a zöld sajttal, amit vettünk tegnap. Ez meg a luxi. Rotten Tomatoes-on a kritikusok szerint 66%-án most a film. Tehát nagyon rossz. Viszont tévénézők szerint 90%-án. Azért mondom. Na? Na jót vágyod. Most nagyon jó. Innen? Csókolom a szakást. Kértek még rászósz? Még van? Akkor meg kérlek. Hú, ez köszi. Hú, ez nagyon finom, Inez. Úristen, köszönöm. Ez nagyon szeretem. Ez isteni. Nagyon jó ez a krem. Úristen. Mondtam. Mondod a petto. Ez nagyon finom a sajt. Inez, amit nagyon fura, úristen. Én ezzel nyűgözetlen amúgy az első talinkon. Csodálom. Tényleg, ez lesz a krem. Hát csoda, hát nagyon finom. Jó. Na, mami, üsteni! Viszont ez a tészta, most ne rájulok. Nem, én imádom a pesztot, és az nagyon finom. Robbanó macskákos játékot fogunk játszani, Attila hozta. Ami nagyon-nagyon jó, de tényleg. Van hozzá mindenféle wasabi is, mogyoró. Meg egy zöld növény is van hozzá. Meg egy zöld növény, meg zöld ital egy és zöld ital kettő. Mert még rajtam egy zöld póló, szóval... Ja. Rajtam. Rajtam. Azt, hogy át kell photoshopolni a zöldre. Hajrá! És van még ilyen is, megegyeztünk, hogy ezt elkönyveljük zöldnek. Most az alja fehér, de... Meg az is a neve, hogy zöld béka. Kuaxi a neve. De a fajtának a neve, nem zöld neveli béka. Ja? Oké. Az is a neve, hogy zöld béka. Kuaxi. Konkrétan gyomorgörcsöm van. Úristen, mindjárt rámjön a hasmenés. Jó, kösz a játék. Aaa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 a
a játékot! De én nem akarok ezt szabályozni. Na most ment el az Attila társasosztunk, és tök jó volt. Hogy őszinte legyek, a megfelelő koffein adagom nélkül megint nagyon nehéz átnyomni ezt a napot, de most vettem teát. És lehet, hogy átverem az agyamat, hol a Rozi? Szóval, hogy lehet, hogy átverem az agyamat, hogy valami meleget iszok bögréből, de nem kávét, hanem zöld teát. Kócos panka, szia! Szeretlek. Ezt a teát fogom használni, zöld tea. Itt van, illetve lime-ot, kész a vizem, mert az is zöld, meg nézed, az nem zöld, de az nem látszik. Beleteszem a kávés bögrémbe, van is rajta egy kis zöld. Na ez teljesen zöld. Szükségem is lesz a póvára, mert most állok neki vacsorát készíteni, brokkoli krémleves lesz. És vettük hozzá ugye ezt a gyerekeknek való levesbetétet, amiben van zöld, majd ezt is ma kiválogatom.
és akkor ide már kiszedtem a filáit, jöhet az enyém is. Az enyémre viszont csak a zöld. Sokkal egyszerűbb volt ez a nap, mint a rózsaszín nap, nem szenvedtem hiány se sóban, sem édességben, volt benne mind a kettő, és a kajákat is sokkal egyszerűbb volt elkészíteni, illetve egész nap nem kellett használnunk semmibe sem ételfestéket, hanem magától volt minden kaja teljesen zöld. Ez itt a nagy kérdés. Akarod? Nem nézve ki, mint egy elmeháborodott. Ez egy folyik nagy cukor. Most nap fogad. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és nagyon-nagyon szépen köszönöm a rengeteg megtekintést és kommentet az első részen. Kicsit megbántam, hogy sokat vártam a második publikálásával. Mint láthatjátok, most szeptember 21 van, és láthattátok a videó közben is. Ezen a kis izén, hogy augusztus 6-án vettük fel. Sokat ültem rajta, sokat vágtam ezt is, és publikáltam más nyáriasabb hangulatú videókat előtte. De megbántam, mert időközben a csapból is ez a 24 óráig egy szünetet eltettem dolog folyik, és most már azt érzem, hogy kicsit elcsépelt. De ha szeretnétek második részt, akkor mindenki harmadik. Oh my god! Akkor mindenképpen írjátok meg kommentben, hogy milyen színű legyen, ha még nem mondjátok ezt a dolgot. Na, találkozunk a következő videómban. Sziasztok!